Now we can take the vantage point of Artist Pirage as we have done just here and look at it as a negative performance, but if we switch over and look at it. Üdvözlünk újra mindenkit itt a magyar kommentátori állásban. Folytatjuk az Aesthetus Virtus Pro mérkőzésünket a másik pályával. Ugye, mint ahogy láthattátok, az elsőt az Aesthetus elhozta Cobblestone-t a Virtus Pro ellenében. A saját pályájukat. A saját pályájukat. És ha minden igaz, megyünk másodperceken belül be, így van, Mirázsra, ami a leftover, a maradék lényegében. Nagyszerű. Gyakorlatilag egyből élesedik a mérkőzés. Nem nagyon kellett túl sokat várni igazán ránk, illetve nem kellett húznunk fél óráig az időt. Pardon. Nagyon agresszív kört láthatunk Pasától, de Pasának rohadtul nem akarja beadni azt a fejlővést, és inkább visszazár, viszont ott van Devil, aki egyből tud segíteni, Neo egyet szépít, Migu is. És Queston két kill. Valaki ott van röviden, meghozhat esetleg problémát. Queston viszont így két emberrel is információval bír, Bialik le tudta szedni Frozent ugyan hosszúról, de Monty végül likvidálta, és egyedül maradt gyakorlatilag Snacks, aki ismételten egy óriási fejlővéssel, de végül nagy nehezen legyőzte. 3 HP? Jézusom! 3 HP van, mit tudsz csinálni? Tudják, hogy nullos. Monty teljesen tisztában van azzal szerintem, hogy gyakorlatilag szinte semmi HP a Snacksnek, innentől kezdve iszonyatosan nehéz dolga lesz. Most vagy azonnal kifejeli, vagy vége a bulinak. Monty. Monty megcsinálja vajon, vagy nem? Azt nem igazán tudja eldönteni, hogy nem tudom, nem tudja. Snacks az összegyűjtött egy diffuse kitet, illetve egy füstöt. Ó, így van. Szóval cucc az van, viszont kérdés az... De próbálja? Hogy... Igen, és nagyon jó volt az időzítés Montitól, így van. Hát hallotta, hogy Snacks az rohan a lerakó fele ezerrel, tényleg csak egy golyót kellett oda pöttyintenie. Jó volt az információ az Aesthetus csapatánál. Abszolút tisztában voltak vele, hogy konkrétan egy golyózható, és ezzel és megvan az első kör. Nem annyira SMG-zgetnek, sőt, összesen kettő. De az igazság, hogy a pisztolykörök, azok a Virtus Pro-nak nem igazán akarnak összejönni. Nem akadnak be azok a fejesek. Ennyi baj legyen. Középfoglalás pedig már meg is történt az Aesthetustól. És itt szépen, eléggé keményen széthúzott védelmet láthatunk a VP-től. Ó, gyönyörű fejes! Szépen higgadtan letartva. Vajon ki lesz a következő? Megint beáll. Vannak jelentkezők. Többet viszont nem fog benézni. Innentől kezdve ő van kicsit előntelenebb szituban. Pasa, Aziban. Az időzítés. Ismételten elkerülték egymást gyakorlatilag, és ott van Mihutól a következő. Egyelőre nagyon be van szorulva, és ott van Snacks, aki segít neki, de Devilék érkeznek, és már van egy AK-ja Snacksnek. Ellenben túl sok HP-ja ismételten nem maradt. 2v4. Virtus Pro simán le tudná hozni a bullet. Pasa! El tudja csípni Devilt, Monty maradt egyedül, aki leszaladgálja előbb Neót. Már csak három játékossal kellene valami hasonlót összehoznia. Kérdés az, hogy erre lesz a lehetősége, Monty viszont teljesen ki van vakítva. És a Virtus Pro végül le tudja őt oldalba tunkolni ezzel. Szépít egyet, egy-egy. Ahogy elbukták az első kört, olyan könnyedén gyakorlatilag visszahozták a másodikat, köszönhetően Mihu két hatalmas fejesének. Szép játék. Vigyelmelni azt, hogy Pasa azért tud ilyen könnyen előni az Aesthetusnak egyik játékosát, mert Neo nagyon durva lenullozta. Hát igen. És itt az első fej, ez... Pik! Puff. Ez óriási. És itt a második... Chillingelt. Egy mellé, egy telibe, és ugye még le is fél HP-zt a következő ember. Nagyon tökéletes. Szép a Mihutól. Na, mit fog csinálni most az Aesthetus? Hát nyilván... Echo Boys. Más nem lehet csinálni. Vannak azért ott pénzek. Ott a másik oldalon is hirtelen előkerült a dezert. Nézzük, Pasa mit tud ezzel kezdeni. Egyelőre embert nem bír lelőni, csak sebezni. Bial is ott van még kötőben, hogy valamit összehozzon, de egyszerűen nem halnak az Aesthetus játékosai. És ott van Devil-től még egy kill. Jézusom. Jézus ereje. Mi lesz így, Biali? Na, nagy nehezen. Ugye Montit el tudták csípni, úgyhogy Devil még az játékban. Él. Kiugrasztják most a helyéről. Van, a CD-n is megvan. Megvan Snacksnek. Nem sokon múlt egyébként. 15 HP-vel élte túl Bialinál ott a következő kill. Snacks szépen lassan fejlődnek felfele. Zetkonál gyakorlatilag az égvilágon semmi nem volt, és Frozen is végül eldől.
próbált egy hatalmasat kerülni, de hát számítottak rá, és végül is a bombát lebírták tenni. Nagyon szép két dezi fejes volt ezúttal a másik oldalon. Úgyhogy 2-1-jel folytatódik a mulatság a Virtus Pro javára. Mekkora lövés volt. És itt a második majd, közvetlen utána. Jó, jó, hát persze. Igen, klasszikus. Jó, hát ilyeneket azt hittem, hogy csak én vagyok képes kapni. Annyi baj legyen. Ott van az AVP Devilnél. Erre annyit lehet mondani, hogy rendben. Teljes harci díszben van az Extatus csapata is. Virtus Pro-nál pedig ezúttal Pasánál van ott az AVP. Nézd ki, hogy Pasának nem igazán ment a pisztoly. Kérdés. Az előző körben a rifle se annyira, most kérdés, hogy AVP-vel mit tud majd vajon hozzátenni a csapat sikeréért, és Monti próbált huncutkodni, de úgy néz ki, hogy erősebb volt Bialy, mind a két játékost elcsípte, Pasa pedig segített, és ott van Bialynak a harmadik kije. Egyesével lelöveti magát gyakorlatilag az Extatus, nem bírnak a lengyel játékossal. Gyakorlatilag ez végül is a legfiatalabb. Nem, most bocs, ott van már Mihu, nem szóltam, de amíg ugye... Mihu nem volt jelen, amíg Tazzal játszottak, addig ő volt a csapatban a legfiatalabb játékos. Vagy legyen Weston. Weston próbál pontozni, ha már nem igazán adta be az első pár golyó. Nem jött össze. Láthatjuk újra Bialy, mire volt itt képes. Ott van egy, kettő. Gyönyörű szép letartás. Van egy moló, aztán másik oldalon kinéz, az is beakad. Kezdjük csókolom. Control, ugye? Nyugodtan gyertek legközelebb is, várnak titeket szeretettel. És hát igazából ez az a VP, amit ugye régről ismerünk. Ahogy Snax, illetve Bialy is konkrétan szana szétlő mindenkit. Az hely jó lesz. De ez az, ami hiányzik egyébként, vagy hiányzott az előző pályáról. Kérdés az, hogy ezzel most hogyan képesek élni. Jó az a H ismételten, és meg is van Zetko. Próbált okosítani egyet a füst árnyékából, de nem igazán jött össze. Snax pedig pont jó tempóban dobja be a füstöt. Azt éppen el tudta csípni a játékos lábát. Füst mögött pedig teljesen fel van állva az Extatus. Kérdés, hogy érkezik-e valamiféle gránát, vagy bármi kötőbe. Devil még egy killt össze tudott szedni gyakorlatilag. Pasa volt az, aki visszaadott egy Snax-től. Ott a második, és a harmadikat pedig Mihu tudta letunkolni. 4-1. Hát gyakorlatilag, ahogy kezdődött a mérkőzés, most az előző pályán úgy indul most csak a fordított helyzetben. Ugye nem is olyan régen az Extatus láthattuk egy picit megindulni, aztán mentek fej-fej mellett, szinte egészen a mérkőzés legvégéig, ahol az Extatus meg tudta nyerni a kábelt, ami a választott pályájuk a Virtus-szal szemben. És nem szabad elengedni most. A VP most vajon mit fog csinálni Mirázson? Ismételten ugyanis fegyveres körben van az Extatus, nem és egy teljesen most alap. Nem szabad elengedni az Extatusnak ezt a mérkőzést. Nyilván a VP az nem fog szétesni valószínűleg fejben. Az előbb láttuk a meccs után, hogy ott már szétestek. Hát szomorkodtak egy picit. Igen, de most megint itt vannak, játékban vannak. Nagyon fontos kör ez a fegyveres kör. Jó a flash, de nem látnak embert. Visszazár, újra el van füstölve, kiesik egy moló, és valószínűleg pozíciót váltanak. Közepet már teljesen kontrollálják a ték, ezt próbálják valamennyire. Maximálisan le van fedve vissza egyébként a közép. Igen, és de most próbálják ezt visszaszerezni kb. Pasáig, de ezt elengedik abban a pillanatban, hogy Mihut elvesztették. Úgyhogy szépen visszaállnak, egészen visszamennek moziba és dzsungelbe. Bailey pedig ben van már erkély alatt, sőt talán bemegy palotába, nem, annyira azért nem lesz merész. És egy 2-2-es védelmet alakítanak, egy 2-2-es AB védelmet. Az a kérdés, hogy az AVP és az hol van? Úgy néz ki, hogy B fele. És igazából eléggé bátran kitolja Pasa ezt a rövidet. És a támadás pedig nagyon erősen úgy néz ki, hogy A fele tendál. Legalábbis per pillanat úgy tűnik, hogy az egyetlen egy füst, az konkrétan szerintem CT fele fog majd beesni. Nekülnek a molotovok, Neónak nem sikerül. Ó, meg van a kill végül, mielőtt elég. Viszont mind a két ánvédő játékos le van tunkolva, és ezzel ember hátrányban kell megküzdenie Pasának, illetve Snax-nek, a három Extatus játékossal, és a bomba elkezdett ketyegni. Pasa, azt nagyon mindegy. Fontos kill, 2v2. Bárki megnyerheti gyakorlatilag, Devil viszont őrületesen jó pozícióban. Így is van, megvan az AVP, és a Snax pedig nagyon nehéz helyzetben lesz, hogyha ott át akar menni. Sikerül neki. Van egy füst is, és igazából végig fogja szedni, úgy tűnik. Elhozza az AK-t, és nem volt meg az info, aló, jó napot kívánok! Hova van téve a bomba, csókolom? Hát itt konkrétan
Itt egy az egyik legfontosabb infója a körnek, az itt teljesen elsikkadt valamerre, hogy... Szerintem csak annyit mondtak, hogy hát lement. Rakó van alap. Lement. Vagy szóval ott azon a doboznál a dobozra tettem oda. Nem tudom. Hát igen. Fú, apám, hát azt ez azt szomorú. Én azt mondtam, hogy fölveszte az ákát, és jól megtunkolja majd a füstöt, és akkor az úgy biztosabb, ugye. És így nem. Ez óriás nagy hiba volt. Ez nagyon nagy kommunikációs hiba. Ez egy nyert kör, amit hát elbukott. Ez a stressz gyakorlatilag. Viszont közben Pasa szépen ki tudta szedni a gyakorlatilag szólóban palaszt előre toló Frozent. Ami egy eléggé komoly érvágás, hogyha azt nézzük, hogy játékos az eléggé komolyan húzó embere volt a teamnek, Neo viszont nagyon jó pozícióban, de nem nagyon tud embert ölni végül. Zetkónak elmúlt felette a füst, és ott van a segítség kötőből. A kötő viszont inkább úgy dönt, hogy picit, nem úgy néz ki, hogy mégis agresszíven Pasa nézegeti a dolgot, és meg is van a kill, és kiszalad teljesen értelmetlenül. Na ezek azok a playek, amiket nem tudok felfogni. Nyilvánvalóan oké, kettős ember előnyben megyek vagyunk, a movie-ra, de, megyek de a konkrétan totál egyedül kiszalad a világ közepére, és így meghal. Tehát így, ez nem, nem értem. Nem. Átmegy a füstön, meg, és bejól húzza. Meg volt a nózum, meg előtte egy sima, akkor lehet menni a movie-ra. Majd kitetszik ugye háttérre, hogy mondtad. Nem tudom, hogy ezeket miért csinálja a VP, és igazából pont ezek miatt, a playek miatt kerül általában iszonyatosan szorult helyzetbe, és konkrétan ilyenek miatt mennek el mérkőzések. Snax nagyon-nagyon gonosz helyen, nem adta be a fejest, viszont mit csinál? Óriási. Nem tudnak Snax-el mit kezdeni, megvan az AVP, nincsen túl sok golyója, 6 golyó, mondjuk az 6 ember, azt veszük. Monty pedig megpróbálta a lehetetlent kiugrani, ki kiermúvolni egy flashback támogatásával, de így jár gyakorlatilag, 6-1-re száguld a Virtus Pro. Egyelőre maradjuk annyiban, hogy aktuális egy taktikai időkér, és tényleg, ahogy mondtam, kvázi időkérésnek lehetünk szem és fültanúi. Sextatus ugyanis nem kifejezetten előnyös helyzetben. Itt helyre kell rakni a kommunikációt nem is. Igazából itt nagyon sok minden helyre kell mostak, nem csak a játék szempontjából. Most az előbb közel kerültek egy kör megnyeréséhez, ami elég sok mindent megváltoztatott volna itt a jelenlegi állásban. És konkrétan eldobták maguktól azt a kört egy információ hiányában. De lehet, hogy volt info, csak nem figyelt rá. Nem tudhatjuk, nem vagyunk ott a TS-ükön, nem vagyunk a coachuk egyáltalán. Nagyon érdekes. A VP egyelőre szépen nyugodtan játszik, játssza a saját játékát. De nem azt mondanám, hogy az Extatus lett rosszabb egyébként. Most ez egy nyilván egy kommunikációs baki volt, mert amúgy a meccs többi részét tekintve nem tűnnek szétzuhantabbnak. Hát miért is lennének? Valószínűleg nagyon jót tett a magabiztosságoknak az, hogy elhúzták a végül is az első mapot. És nem szabad ennyivel megelégedni. Itt inkább annyi történik, hogy a Virtus Pro kezdett el kicsit otthonosabban játszani. Kicsit lehet, hogy ők is aklimatizálódtak, meg volt az első mérkőzés, az általában mindig nagyon nehéz, különösen, hogy olyan csapat ellen játszol, aki már ült ezen a stage-en. Ez nyilván már voltak mérkőzések, nem játszottak még, bocs. Az off-stage-re gondoltam, hogy esetleg ott toltak-e valami mérkőzés, de nem. Szóval a lényeg, hogy a Virtus Pro úgy néz ki, hogy ismét nyerekben érzi magát, legalábbis ami a teljesítményüket illeti. Hop. Kérdés az, hogy ez meddig marad. Pasa milyen őrületes momenteket fog felmutatni. Azt hittem, hogy föl fog futni középen. Az ott volna klasszis, jönnek a gránátok. Biali már infózik is. Egy sima támadás, az ezt tudta, sima. Nagyon fontos kill. Bevakított mindenkit, a bombás pont egyedül tovább szaladt, és egy hatalmas lövés Pasától. Ez viszont már abszolút emellé ment, szokták mondani, hogy mindig a legnehezebbet, legkönnyebben lőni. Mihu egyet szépít, Pasa közben eldől, Mihu még egy killel beesik, és ott van neki a harmadik is. Ezzel el van teljesen, le van nullázva az Extatus. Nem tudnak áttörni a VP védelmét. Mi volt ez a támadás? Kuri? Pasa konkrétan a legnehezebb lövést eltanálja, a legegyszerűbbet meg nem. Az nagyon bravúros volt, amit a palotában lőtt tényleg, de... Mi az? Hol voltak a füstök? Hol voltak a gránátok? Egyetlen egy kötő füstöt láttam az Extatus-tól, és ez a bemegyünk. Ez egy klasszik el akart lenni, viszont Bialinak a flashbangje zseniális a sikeredet. Konkrétan mind a három játékos szanaszét vakította, aminek az lett az eredménye, az első ember úgy értékelte, hogy ő már nagyon mélyen benn van, megpróbál közel szaladni Tetrishez, hát ha esetleg ott nem bántják. Majdnem sikerült. Véletlenül ő volt a bombás, óriási perk, ugye, hát nem biztos, hogy bombával neked kéne előszaladni, hanem mondjuk hozza a harmadik. És hát a másik két játékos az megfogta magát is szépen. És úgy néz ki, hogy jönnek CZ-s körök, és már is sikerül 3-3-ba módosulni, de ott van megint Mihu, aki folyamatosan 3 killel fejezi be a köröket. Nagyon szép volt a Virtus Pro-nak a felállása egyébként erre a támadásra.
Nyilvánvalóan most sporkörről beszélhettünk, de hát így is mondjuk két embert el tudtak csípni, de három játékos volt a lerakón. 8-1. Kedvenc számkombinációt, ha emlékezem, nem csinálom. A magyarok kedvenc számkombináció. Kedvenc számkombinációnk megérkezett. Úgy középen Passa megint agresszív játékot játszott, viszont Questa még konkrétan kipontozták őt onnét. Nem vagyok benne biztos, hogy egyáltalán lőtte bármit is, vagy látott-e bármit is. Semmi gond. Úgy néz ki, hogy Snacks elhozza az AVP-t. Nem, bocsánat, Neo elhozza az AVP-t. Na, az is egy ilyen klasszikus fordulat. Egyébként 1.6-os korszakában elég sokat lehetett látni aktívan használni ezt a fegyvert. Úgyis ez a füst az nagyon veszélyes, mert jönnek fel mindannyian, és sikerül kicsit túljátszania magát Neónak. Nem volt hosszú életű ez a Neo AVP-t. Nem, hát a kettős ember hátrány az meg is van. Közben Devil érkezik, rámpáról Biali eldől. Jól láttam, az rámpáról érkezett, mi maradt teljesen szólóban, és próbálnak bemenetelni a terroristát. Ez nem lett volna az, viszont valaki rámpán érkezett, de megvan a bomba, és még egy játékos, Mihu. Hatalt hármasával lövi a fegeket, folyamatos jelleggel, de nem számított azzal, hogy... Snax. Ez mi volt? Mi volt? Snax lecsúsz? Ne! Jézus ereje! Azt kell, hogy mondjam, hogy amilyen csodálatosan csinálta Mihu ezt a kört, annyira szerencsétlenül jött össze ez az egész, hogy a befejezés Snacksnek viccen kívül lecsúszik, pont lemarad a kill-ről időzítés, aztán fogja magát és szerencsétlenül lecsúszik a portáról. De Mihu, gyönyörű, szép volt. Mihu hihetetlen formával. Nagyon szép próbálkozás volt ez Mihutól, de hát a többiek nem tették hozzá az értéket, amit kellett volna. Hoppá. Ott középen Deő folytatja Fregő és duplázik, megvan neki Neo és Bajali is. És ez nem egy ekókör, Kuli, egy rendes fegyveres kör a VP-től. Mihu, nagyon jó pozíció, el is lövi Devil. Lesz a folytatása, így is van. Megvan neki Frozen, és végül Queston. Hihetetlen maga biztosan játszik Mihu. Nagyon szép. Annyira ég és föld az előző pályán nyújtott teljesítménye után. Bármerre néz, a szuper higgadtan folyamatosan fejtesteli az összes ellenfelét. Míg Pasa gyakorlatilag nem igazán érzi magát szerintem otthonosan. Ezt a Cobblestone-t szerintem nem érezték amúgy. Ezt a Cobblestone-t nem annyira érezték amúgy. Tehát, ez nem... Simán lehet az is, hogy nem érezték, de simán lehet tényleg az, hogy aklimatizációs milyen időszakon mentek keresztül, ugye. De az biztos, hogy például Pasának egyenőre több olyan lövése volt AVP-vel, ami mellé ment, mint amennyivel mondjuk eltalálta az embereket. Neki is fel kell kicsit kötni a gatyát, hogyha ki szeretnének jutni az elődöntőig, ugyanis még lesznek komoly ellenfelek. De nézzük most, hogyan tudják megoldani ketten, ismételten Pasa és Snacks. Viszont ezúttal megvan a bomba, úgy néz ki Montit sikerül elcsípni, egyáltalán nem számított, hogy ott fogja nézni ott résen Pasa az AVP-vel, és Snacks. Snacks az mindent látott, tudja, hogy valaki érkezik jungleből, és megint mellélő Pasa. Hihetetlen, és a következő az is mellélövés. Snacks marad egyedül, 1v2-t kell így lehoznia, és beakad neki, nemzetkó befejezi a kör. 6 HP-val illi túl, nem hiszed el, Kuli. Hihetetlen, szoros kör, és végül is az Extatus megköszönheti Pasának, hogy nem igazán megy neki az AVP. Én megkockáztatom, hogy Pasa szerintem hamarosan át fogja adni ezt a fegyvert esetleg Neónak, és meg fog majd próbálni inkább rájfölözni, mert úgy néz ki, hogy AVP-vel egyszerűen nem nagyon adja. Valami probléma van. De az előző pályán is láthattuk már, hogy Snax átvette a VVP-t Pasától. Egyszerűen nem úgy működött, ahogy kell. Azt hallottam, hogy a kopasztól vett a Pasa valami szajrét. Nem nevezett számítástechnikai alkatrész szaküzletből. És lehet, hogy egyébként ez okozza a problémát, de nem akarok elkiabálni. Megtörténik közben az entry, nem igazán vannak túlságosan ellátva utility-vel, semmivel sem a Virtus-ék, ugyanis abszolút rávásároltak, úgy döntöttek 8-3-nál megpróbálhatják. Biali még nagyon agresszív, viszont ott van Zetko, aki mindenre figyel. Bialinak nagyon sok információja van ebből a pozícióból. Kérdés az, hogy ezzel hogyan tud majd élni egyébként a Virtusnak a csapata. Neo nagyon fontos frekvő. Ez egy kritikus kill volt, és nem is veszített túl sok HP-t. Innentől kezdve többé-kevésbé szinte csak kötőből, vagy pedig B-re mehet a bull, és úgy néz ki, hogy ebből kötő lesz a győztes. Szerintem Snacksnak a pozícióját, kitolta teljesen B-t, tudják, hogy nem B, már patkányban van Snacks, úgyhogy már közre is fogják, négy oldalról fogják közre. Ez egy gyönyörű szép tánc ez kb. A Neo közben még egy kill beesik, Snacks pedig érkezik mögöttük egy shotgunnal. Az igen! Megvan a kill, Monty közben el tudja cheat Neo-t, viszont
Viszont úgy néz ki, hogy Biel és Snax is eldől. Mihu maradt egyedül, és egy óriási fejlődéssel Zetko szana szétlőtte őt. Hát ez... fej. Itt minden információ megvolt, ami rendelkezésre állhatott a VP oldalán. Tudták, hogy nem B, egyértelmű. Tudták, hogy középről érkeznek a játékos, illetve rámpáról. Tudták, hogy nincs palota. Tudták, lelettek hogy dzsungel. Igen, pontosan. Pontosan. Itt le lett fészelve. Hopp. Ez egy kicsit mellé ment. Tulajdonképpen valaki lefelezte Zetkót, aki a moziban volt. És most kénytelen spórolni a Virtus. Igazából azon is múlt, hogy Snacksnél nem valami SMP vagy valami rifle volt, hanem azzal a shotival próbált meg viszonylag. És 8-1-ből megyünk fel valószínűleg 8-5-be, hogyha nem tud valamit alkotni a Virtus. Hát figyelj, van ott két darab CZ, a két pont olyan játékosnál, akik hajlandóak arra, hogy meghűljenek. Jézusom, mondta. És azonnal egy hatalmas fejessel kidőlt úgy, hogy valaki ott van a rakón, és beesnek a gránátok, egyenlőre nincsen folytatás. A Snacks, megvan az első kill. Viszont onnantól kezdve, hogy itt van mellette Zetko, nem igazán számított rá Snacks, és Neo szépen lassan somford el befele, viszont ott van mellette Frozen, ez erre abszolút nem számított, és lassan, de biztosan evickél felfele az extatus. Viszont a fél időt már a Virtus Pro tudja magáénak. Vajon meddig tudja az extatus egyébként tolni ezt a kisebb fajta ilyen menetelését, mert nem tűnik egyébként nagyon megtörve a Virtus, inkább csak pénzben maximum, viszont most jön a fegyveres, Pasánál már nincsen AWP, helyett a Snacks az, aki rányult a nagy zöldre, és ez egy nagyon érdekes körre, ez középen Bialinek le kell lőni azt a játékost, illetve rámpás szépen volkolok befele, és ki is fejlik egyből Neót, nem számoltak vele, egyszerűen Queston két killel szintén, Biali ott van mögötte, most tudja csak őt likvidálni, de már megvan a kettős ember ellen, és Snacks érkezik, pont el tudja csípni Frozen, de kevés sajnos, kevés, és közben Biali is eldől középen devül keze által, tehát egyszerűen le vannak lövöldözve. Annyira pofátlan volt egyébként a felvolkolás rámpán, hogy egy pillanatra sem számított arra Neo sem, hogy ott bárki várja majd őket. És 8-1-ről 8-7 megtörténhet? Ennyire visszajön az Exatus? Simán lehet. Bármi megtörténhet, lehet, hogy az Exatus egyébként egy picit meg volt törve az elején, lehet, hogy azért nem volt jó a kommunikáció, de úgy néz ki, hogy Zsinórban elkezdték hozni ismételten a köröket. Ez egy átterelés. Egy szoros valami vártó, mint amilyen kábelen volt, annak kifejezetten örülnék. Hogyan igen, kezdődjön az kialakulni, csak most nem adok, kapok oda-vissza egy-egy pálya, egy-egy kör, hanem így egyik elhúzott, másik visszahozza. Lövésváltás közben rámpán. Meg volt a visszalövés, és közben indul a B1000-rel, ugrándoznak ki a játékosok. Snacks az közben szalad tovább, el tudja kapni, nem. Azt hitte, hogy meghalt, kicsit korán váltott le, Monty 16 HP-val élte túl. Beesik a Molotov, és nagyon jó az időzítés, meg is halt egy játékos, Pasa. Pasa most kijavíthat minden egyes hibát. Ezzel a körrel viszont, és megvan, mi? Megvan, és ott van viszont mellette Devil, aki egyelőre nem tudja Bialit lelőni, akinek 1v2-t kellene lehozni egy lerakott bombával, és az a probléma, hogy hallják, látják. Ott van a kill, csodálatos, és tudja, hogy ott van házban, viszont max HP-val iszonyatosan nehéz dolga lesz. Nem megy át a golyó, kellemetlen, így meg aztán pláne, és 7-8-re végül szép itt az extatus. Zetko a gyönyörű fejessel a végén. Hát feltámadtak a fiatalok, feltámadtak. Kérdés ez, hogy ez mennyire lesz elegendő az oldalváltás után. Nem igazán látom azt egyébként egyik csapaton se, hogy úgy nagyon fel lennének pörögve. Az Exatus az szerintem minden energiájával azon van, hogy tényleg maximálisan ráfeszül a dolgokra. A Virtus Pro az meg szerintem pont az az ábrázat, amit az elmúlt fél évben láthattunk. Nem tudom, én szerintem ez egy rendkívül jó mérkőzés ismét. Ez, ahogy az Exatus fölé lett, ez most kellett ez a mérkőzés. Én nagyon szomorú lettem volna, hogy egy ilyen jó kis Cobblestone után egy méltatlan, nem tudom, egy 16-3-as mirást láttunk volna a Virtus Pro elé. Hát Mihu azt próbálkozott elég rendesen, nem egy akcióját láthatjuk majd most a viccjátékos során. Hány 3-as kilitakott le ebben a... 3-at, 4-et. Duplában biztos vagy 5-öt. Nézd meg. 1-2. És ott lesz a harmadik. És kezdi csókolom. Nagyon durva. Igen. Nem számolt az, hogy itt még egy, és itt még egy dupla, és itt is majd egy tripla. Nagyon szép összeállítás a rendezőktől ez a... Nagyon király. Ez konkrétan egy Mihu Frag Show volt. Igen, konkrétan. Ez megy tovább a mulatság, és lehet látni, hogy egyébként ahhoz képest, hogy nagy Mihu Frag Show volt,
igazából csak 17 freget kapott össze, pedig nekem eskü úgy tűnt, hogy lassan a 30-at verdesi. Nézzük X-statuszék, hogyan fogják tudni bevédeni a legendás Virtus.pro támadókat. Csodálatos tenorista füstökkel megáldott taktikai izé. Nem, úgy néz ki, hogy tévedés, inkább csak beszaladnak mindannyian. Frozen az pedig visszazár a többiekhez. Monty pedig egy hatalmas fejessel honorálja a Pasabiceps bátorságát. Ott van a következő kill Devil-től. Nézzük, hopp, nem akad be. Az pedig Bialinnak a kill-je volt. De az a baj, hogy Queston otthon, hogy visszalője, és már jönnek mindannyian, szinte özölennek befele a CT-k. Biali marad szólóban, és megkapja a kötelező feje Zetkótól. És ezzel nézzük, hogy bomba lement. Egába kerül. Bomba lement. Nagyon fontos első kör így ilyen formában ez a Virtus.pro-nak, hogy de legyen már egy olyan alkalom, hogy megnyernek egy pisztolykört, mert olyan szinten messze voltak. Tehát tényleg az összes pisztolykörnél egyértelműen az volt a helyzet, ha jól emlékszem az összesnél, hogy konkrétan az Ecstasy az torony magasan. Amúgy csodálatosan néz ki így a scoreboard, nem tudom, nézitek-e a megnyert körök sormintáját tekintve. Az Ecstatus az fogta magát az egyik körben, azt mondta, hogy jó gyerekek, ennyi elég lesz. Akkor ez csak tiszteletből ez a pár, megvolt az a 8, így mondjuk tiszteletből, az összes többit mostantól légy szíves. Nincs megállás egyszerűen. Nagyon szépen összeszedetten játszik az Ecstatus, azóta, amióta a Virtus.pro meg elfelejtett összeszedetten játszani. És külön öröm, hogy a main stage-en eddig a kiválasztott mérkőzéseken nem volt egyértelmű meccs. Mindegyik parázsmérkőzés és izgalmakkal teli. És ezt jól látni egy ilyen jó kis rendezvényen. Amikor ott vannak az izgalmak és nem egyértelmű mérkőzések, ahogy viszont egyértelmű, most az Ecstatus meglódult az utóbbi körökben, sőt. Nagyon is. Viszont olyan a fegyveres kör, első körben ugye lement a bomba, a következő, az előző volt, bocsánat, a végül is a kötelező spórolás. És hát szépen meg lehet venni az AK-kat, és a másik oldalon pedig ezúttal nem a klasszikus, na jó, akkor megtartjuk az SMG-ket típusú dolog van, hanem nem igazán akarják a véletlenre bízni, úgy ez középen már is megindultak Frozen X-nexet, azonnal ki tudják endrizni. Rögtön gyakorlatilag, alig telt el 20 másodperc, már is ember hátrányba indulnak, és úgy néz ki, hogy Montynak nem jött össze az, ami Mihuéknak olyan szépen sikerült, pontosabban Bialinak. Mennek be a Virtus.pro-ék, és egyszerűen az Ecstatus nem tudja visszalőni. Lehet, hogy igazam a Dead Fox-nak, amikor azt mondta, hogy egyszerűen CT-ből képtelenek voltak lőni. Ahogy oldalcsere történt, onnantól kezdve teljesen meg voltak tátosodva. De mondjuk Mihu játékát nézve, nem úgy tűnt, mintha nem akadt volna be egy-két fejes azokkal a koltokkal, ugyanis félelmetes, amit leművelt még az előző fél időben. Mentés várható Frozen-től. Ki kell hozni ezt az M4-et. Lássuk a pénzeket az Ecstatusnál. Nem túl kecsegtető. Monty, Devil és Zetko vannak ilyen 2000 dollár környékén. Frozen kb. Magának hozhatná ezt ki. Vásárolni nem hiszem, hogy fognak. Mindjárt meglátjuk, attól függ, hogy Mihu el tudja előni, utolsó Frozen el bizony, így van. Ez nagyon jól olvasta a játékot, így viszont Echo, jó volt a megérzés. Így viszont Echo és egy Echo bele, egy Echo-val jól meg lesznek a Ecstatus játékosok. Mi? Queston? Queston? Hello? Mi történik? Itt megint valami kommunikációs hiba volt. Valaki elvásárolta magát. Queston? Valóban. Jó a szemed. Közben Miku indítja a bulit. Nem baj, hát figyelj, úgy néz ki, tényleg kellett egyébként a fiatalítása évének, mert Miku az félelmetes formában. A Questonnak már megérte, látod, Monty is közben megérkezett egy Dezivel. Ez egy gyönyörű szép, van egy AK egy Kevlárral, van egy darab flashbanggel. Ezzel már adott esetben lehet valamit kezdeni. Nagyon megint szép fejlővés. Ez a másik ebben a körben már milyen volt, biztos a kapukról majd visszajátás, mert óriási volt. Az viszont már nem akad be. Az becsusszan. Ez gyönyörű lett volna. De Queston, itt Queston visszajöhet az, hogy elvásárolta magát, de van nagy kevója. Bocsánat, ennek kis kevója van. És AK-ja. Gyakorlatilag egy darab flashbang. Egy AK-val kevóval, és úgy nem mondott. Rossz tempóba szaladt ki Neo. Viszont Pasának ezt le kell hoznia. Tehát olyan annyira előnyös pozícióban van Questonnal szemben. Nem hinném, hogy ez problémát jelentene, így is van. Úgyhogy végül is elég komoly fájdalmakat sikerült okozni a Virtus.pro csapatának ezzel a körrel. És annak ellenére, hogy Queston az konkrétan véletlenül rávert a vásárlása, vagy nem tudom. Tehát valahogy rá véletlenül... és ezért még egy Echo.
véletlenül félrenyomott valaki valamit. Nem vállalják be. Nem vállalják be azt. Hát egy 2000-ig levásárolnak, Monty nem, ő majd ad egy AVP Devilnek valószínűleg. Legalábbis ez a Sanda gyanúm. De ja, lehet, ilyen apróságokon hogy el tud úszni a mérkőzés? Nagyon durva. Az, hogy folyamatosan győz a támadó csapat, a CT-k olyan szinten szorult helyzetbe kerülnek pénzügyileg állandó jelleggel, hogy konkrétan ilyen folyamatosan most akkor vagy dupla két körig ekózunk, vagy pedig bevállalunk ilyen teljesen gránátmentes, rizikós SMG-s, famaszos akármilyen köröket, és hoppá, Zetkónak úgy néz ki, hogy kifizetődött egyelőre a scout, megvan az entry frag, viszont a Virtus Pro az ezzel a lendülettel azonnal gyakorlatilag megindul. Zetkónak el kéne csípnie még valaki, de ez úgy néz ki, hogy nem sikerült, és gyönyörűen letartja őket a Virtus Pro. Hopp, megvan a bomba! Nem igazán számoltak azzal, hogy itt lesz még egy játékos, és az a fejes is beakadt. Montinak kell nagyot rámulnia. Egy fejes már megvan. Snacks-et épp, hogy csak el kell találnia. Pasa pedig az AVP-vel a világ másik felén gyakorlatilag. És nem is tudja az időzítés. Itt az időzítés, meg is van a bomba. Pasa érkezik hátulról. Na ez érdekes lesz. Monti addigra ugyanis kb. A világ másik felén is lehetne. Így van, most már lassan elkezd visszafele nézni, és elfoglalja. Jézusom, Monti! Úristen! Hát gondoltam, hogy majd ő szépen elbújik egy olyan helyre, tudod, ahonnét nem tudja megkerülni. Pasa erre kiosztja a világ 18. legnagyobb fejesét. És ott az időkérés, azonnal taktikai a Virtus Pro-tól. Egy ekózó Exatus-tól buktak el egy kört. Először majdnem csak elbukták az Exatus-tal szembe az anti-ekójukat. Most megint anti-ekó, ugye megint ekózott az elvásárlás miatt. És elbukták. Kétszer egymás után. Itt nagyon ki kell pucolni a fejeket. Nem hogy tudom egyébként, minden egyes körben, az előzőnél is, amikor Pasa lehozta, most is valami egetrengető büdös nagy kerülést akart összehozni. Miért? Nem tudom, mi történik egyébként a pályán. Most szerencsétlen Snacks totál be volt szorulva oda a 15 HP-jával. De nem röviden érkezett a segítség, hanem konkrétan egy hatalmas nagy kerüléssel. De hát ez egyébként, ez az egész kör abszolút a Montinak az érdeme. Félelmetesen jól csinálja. Komolyan, Desertel csodálatosan játszik. De már az előző Echo-ban is ugyanezt csinálta. Ott is csodálatosakat. Majdnem a harmadik is becsusszant. Iszonyatosan veszélyesek egyébként pisztolyokkal ezek az Exatus játékosok. Tényleg jó őket nézni, így lövöldözni. Vagy talán azt is mondhatnám egyébként, hogy valahol meg nagyon rossz nézni egyébként a Virtus Pro-t, hogy mennyire szét van zuhanva a játékuk. Ez lehet egyébként annak is köszönhető, hogy annyira még nincsenek összekovácsolódva, de szerintem szimplán túl gondolják egyszerűen a játékot magát. Aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz. 10-10? 10-10. Hát ilyen déjà vu érzés. Cabersonon járunk megint, csak most a Mirage a neve. Jön az Echo. Igazából az elsődleges feladat az az, hogy lerakják a bombát, és ahogy felállt egyébként most az Exatus, ez simán össze is tudna jönni. Hát ez le lesz rakva konkrétan, itt most ez csak egy ember nézi. Egy ember nézi, amikor a Devil, és hibázik az AVP-vel. Pont két ember mellett elő, az is lábon lett lő, nem is tudom, kicsit falat ért gyakorlatilag, az is mellé ment. Nem igazán adja az AVP-t a szerver, tehát Pasának sem nagyon akart összejönni. És hát jönni kell visszafoglalni, ez kellemetlen. Ugye itt most, ha Cézi vagy Dezi lenne, akkor lehet, hogy egy picit más. Van egy Dezi, meg B2-t, az is elég jó. Neo egyet szépít. Next nagyon jó érzékkel beugrott, viszont sajnos nem volt elég erős. Bajali még egyet elcsípett, és Mihu. Nézd meg. Mihu még egy! Mihu gyakorlatilag két embert elő, és rövidről Neo megérkezik, és visszaállt az univerzum egyensúlya, nem tudom, minek lehezzem. Nem, itt nincs egyensúly, amikor a csapatok ekoköröket hoznak egymás ellen egyébként. Mi az Isten folyik ezen a pályán? Tehát ezt mondtam, pont ezt, amikor már vissza kellett foglalni, és látjuk az Exodus-nál, hogy nem örülnek. Senki nem érti. Pasa az konkrétan megkönnyebbülve lélegzett fel, a szerencsétlen Frozen az meg... Figyelj, az a durva, hogy ott, amikor meglát, hogy V2-50-ekkel B-vel szemben kell visszafoglalni, szinte esélytelen, mert az a P250 is annyira jó közel, hogy az valami hihetetlen, és látok, hogy Mihu milyen szépen használta azt. Monti megint majdnem elkapott egy fejest, ez nem sok pixellel ment odébb rögtön a kör elején. Devilnél mi ez az AVP, ez így? Devil, ez egy force buy akar lenni igazából. De ez Monti AVP-je.
Hát ennyire tele volt neki. Ja, mert volt 7000 Montinak. Hát szerintem egyrészt Sana szétfregelte magát, lehozott egy nem tudom hány, egy akárhányat. És kihoztak egy AVP-t ebbe a körbe. Én nem értem ezt a vásárlást. Nem lett volna jobb az AVP, hogy egy vásáros körbe. Móka, csak az a probléma, hogy a támadás az nagyon-nagyon keményen elfele. Tendálbe estek a gránátok, nem igazán lehet áttolni padfelesse a dolgokat, akkor ezt a maximum lepottyanhat ide szendvicsbe. Kérdés, hogy bevállalja-e? Röviden várják már. Most már be is vállalta, viszont nem járt sikerrel, és ott a következő kill Neo-tól Devil pedig kötőből, pontosabban rövidről, de kötőn keresztül el tudja csípni fasát. 4v1, valahogy ki kell menteni a fegyvert, Snex viszont látta őt. Nagyon jó volt a bait egyébként. Ezzel fog játszani egyébként Snex, és nem igazán tudja Devil lelőni. Ott ez egy láblövés, és közben le lesz szaladgálva. Snex tehát el tudja csenni azt az AVP-t. Kérdés az, hogy megtartja, így is van. Elcsente, viszont megy tovább, ha jól látom, Pasának, akinek egyenlőre előző oldalon nem igazán akart összejönni ez a dolog. Nincsen időkérés X-status részről, pedig lehetséges, hogy ezután az EQ után aktuális lehetne egy, ugyanis ismételten semmi pénz, az előző körben ugyanis nagyon nem kellett volna szerintem megvenni. Egy ember kiesett, na ez viszont egy gyönyörű lövés volt. Konkrétan nagyon-nagyon pici volt az az intervallum, amennyi idő alatt egyáltalán el lehetett találni az embert, Pasának ez most sikerült. Ezek is szokták volt mondani igazából, mindig ezek a legdurvább, legextrémebb flikek, ezek állandóan beadja, bezzeg, amikor valami egyszerű, valami, valaki besétál, azt meg nem. Ami ennél is nehezebb, amikor hátba kell lőni. Hátba? Ajaj, ne! Nagyon be van szorulva szegény Zetko, nem is járt sikerrel. Pasa megfordul, el tudja csípni Devilt. Nagyon-nagyon lövi kötőt. Pasa az konkrétan nagyon rá akar menni a fregekre. Lassan el kellene kezdenem úgy visszazárni. Jó, leteszi a bombát. Totál esélytelen helyzetben vannak egyébként X-statuszék, de ezt mondom, hogy Pasa nagyon jól tud VP-zni, csak valamiért iszonyatosan inkonzisztens. Annyira nem volt konzisztens, amit művelt védő oldalon, hogy szerintem nem véletlenül. Hát meg kábelen. Kábelen sem működött. Monti el tudta szedni Bianinek a fegyverét, van egy AK. Jönnek rá, aztán hagyják. És Mihu volt az erősebb, 13-10. Gyanítok egy időkérést. Na. Nem. Egyőre nem. Ugyanaz az Exatus egyébként, hogy mindent tud, maximálisan a helyzet magaslatán, és meg tudják majd fordítani a bulit. És amúgy mellesleg halkan jegyzem meg, hogy Mihu az gyakorlatilag 27. fregénél jár a 23. körben. És rengeteg pénz a támadás, ott a következő Mihu nem áll, Max Next próbált még egyet kötőben elcsípni, de Weston azonnal kifejelte. Jók a füstök, a bomba pedig hamarosan le fog menni, Monti pedig megint leesett, Mihu pedig már a hányadik fregét szedi össze ebben a körben, gyakorlatilag eddig háromnál áll. Hát ez gyakorlatilag egy Mihu frag show egyelőre. Óriás, amit alkotott, már került, onnan nem fog senki sem érkezni. Most viszont Frozennek és Zetkonnak így is van, amit elkezdem mondani, már ment. Próbálják, összezárnak, és próbálják kimenteni a fegyvereket. A VP amúgy nyugodt nőhet vadászni. Neónak 10.000 dollár, Mihunak 10.000 dollár, Pasának 6.750. Snax és Bajale, akik most annyira nem megy nekik ezen az oldalon valamiért egyébként, ők azok, akik most folyamatos újra vásárolnak, és nekik csak 3.000 dollár. Igen. És ehhez még hozzájön a körért nyáró nyertes pénzösszeg. Ez igazából Bajale meg Snax megcsinálta a maga feladatát kábelen, csak hát sajnos kevesek voltak a csapatszinten még így is. Mert tényleg nagyon szeletfetett volt szerintem, amit felmutattak. Megérkezett, amit kértél annyira. Hála jó égnek végre megérkezett. De szerintem ezt pont egy körrel hamarabb kellett volna valahogy beütemezni. Lehet, hogy ez már iszonyatosan késő. VP az szerintem rendben van. Nem sok jól láttam ez az Exatusnak az időkérése, ugye? Jézusom, Mihu már 30-ban el? A 30-as bomba. Igen, X-status időkérés. Lehet látni, ahogy őrületes magyarázások mennek. Az edzőjük egyébként egy nagyon-nagyon régi veterán Source játékos, aki konkrétan felismert, és akinek a nevére amúgy itt most fejből nem emlékszem, de ő még annól, ő konkrétan Guardiannel együtt szórakázott Source-ban.
az extra Swords van Guardiannál? Igen, Guardianbe kezdett Swords. Igen, Guardianbe kezdett Swordsot, igen, jól mondtam. Swordsbe kezdett Guardian, ezt akartam mondani, csak is. Onnan ment vissza 1.6-ba, ezt nem is tudta. Igen, nagyon sokan csinálták ezt egyébként, hogy sőt... Mi megtértek, hogy rájöttek, hogy mi a jó. Ne, azt hiszem, nem Freiberg volt az, bocs, valamelyik híres svéd játékos is szórakozott, nem csak Guardian. Azzal, hogy Source-ban indult, aztán visszament egyhatózni, mert akkor sokkal jobbak voltak, kifizetőbbek voltak gyakorlatilag a versenyek. Na mindegy, közben vissza a játékba, úgy néz ki, hogy megtalálták a hibát, Extatuszék nagyon szépen megbeszélték, Frozen pedig egy nagyon bátor játékkal azonnal meghal. Lehet, hogy nem ez volt a megoldás, amire az Extatusz várt. Most nem a bátraké volt a szerencse, ez biztos. Tehát... Igen, megpróbálták meghúzni a váratlant, és ráépítettek Frozen egyéni játékára, ami amúgy működhetett volna, csak megkapta a mocsadék nagy fejlődését. Ezt kapott egy tastit. Rá fog nézni szerintem. Na, az a... Ah, ki kell volt, hogy mindenképpen való, de ezzel viszont Questen elárulta magát, hogy tudják a pozícióját, nagyon jó, ott van bent moziban, ezt le is tudják tartani a VP játékosok, és szépen lassan mennek be B-re, miközben bemegy az snacks, ára, ész játék snacks. Azt a mindenit. Gyönyörű szép, nagyon szép Counter-Strike. Viszont ott van közben Zetko, illetve a többiek már éppen őrületes csatát vívnak, Mihu a másik oldalon összegyűjt egy freget. Na ezért szeretem nézni Snax játékát. Mihu pedig egyszerűen megállíthatatlan. Végül Snaxet el tudja csípni Monty, aki ismét egy ütemmel később érkezett. De hát ez körülbelül arra lesz nyilván elegendő, hogy ki tudja menteni azt az AK-t, és készülhetnek arra, hogy elérkezzen a Virtus Pro a matchpointig, ugyanis 15-10 lesz az állás, innentől kezdve 5 köre van arra az Extatusnak, hogy valahogy kimentsék azt a pontot. Nem lesz egyszerű. Ott bukta el ezt a mérkőzést, amikor most tényleg elbukták azt az anti-ekókört. Amikor megnyerték az ő ekójukat, és elbukták az ellenfél ekóját. Ott nagyon sok minden megfordult. Abból még 2 kört kihozhattak volna, abból az ekózó VP-ből. Teljesen más az eredmény. A közönség hangja közben megérkezett, ahogy nyer a csapat, egyből megy a Virtus Pro, Virtus Pro. Hát ez erre lett volna szerintem szüksége egyébként Kábelele. Hol volt ez a kártálás, srácok? Most érkeztek meg a többiek a stadionba. 15-10, Snacks indít, Snacks 2, Mihu érkezik kötőből, Devil ugyan előtte szép, de Neo pedig a negyedik játékos csípél gyakorlatilag az Extatuszból, és ezzel vége 16-10-re. Komoly küzdelmek árán, az elején mondjuk a legelején nem volt annyira veszélyes, de majdnem visszahozta ezt is az Extatusz. Azt kell mondjam, hogy egy nagyon kellemes mérkőzést láthattunk. Nem tudom igazából eldönteni tényleg, hogy az Extatusz egyébként ennyire jó csapat, vagy pedig a Virtus Pro ennyire nem lenne összeállva. Vagy pedig inkább mindkettőnek az egyvelege. És én nagyon hajlok az utóbbi felé. Extatuszról fogunk még hallani. Ez a biztos. Csapat annyira ügyes, olyan szépen játszik, fiatalok, és az is biztos, hogy a Virtus Pro szívébe fogja lopni magát így a magyar közönség, hogyha ezt így folytatják egyébként. És a minden igaz, egy Red Eye interjúval fogjuk folytatni, pontosabban a Red Eye készít majd interjút, minden bizonyal egy Virtus Pro játékossal, ha már a legutóbbi pályát Virtus Pro hozta le, de mindjárt kiderül, hogy kit kap el Red Eye. Elkapja valakinek a grabancát, lássuk. És pasához azonnal lássuk, oda ment. Lássuk, hogy mit tudnak felhozni a mentségükre. Okay. Mr. Pasha Biceps. Hello, sir. How are you doing? Could be better, but it's fine. Okay. Nice crowd. Huh? Nice crowd. Yeah, very nice. Welcome in Hungary. All right. So let's talk about the match. One win, one loss. Not a good start for you guys. First map is always warm up. But big respect for Extatus, you know. We need to play more aggressive. We give them a lot of respect. That's why, you know, probably it cost us a lot of runs in Cobblestone. This is the reason,
next match we need to we playing versus Mousesports. We need to play about our opportunities, like, you know, more confident and all be good. Okay, so not a good first game, but these guys played very well. Yeah. What was the difference in game two? What did you talk about? Just what I say, let's play aggressive, you know, let's push them, let's play like we know we can play Counter-Strike, of course, we play a lot of years. So let's show them we are here to do something, some damage, and that's all. Okay, it's a very good opportunity with your new lineup, with your new player, to make the semifinals, potentially make a final here, and start answering some of the critics that have said Virtus Pro have finished. What do you say to that now? You know, if not critics in this world, the world will be so boring. So they make into Counter-Strike hype. If critics will be in this planet, the game will be so big always. So we want to show everyone we know we can play Counter-Strike very well, but we need to prove, you know, we'll be in the top again, but we only need to focus about ourselves and be happy and enjoy Counter-Strike. All right, well, best of luck. Thank you very much, ladies and gentlemen. Pasha. Hát Pasa talán még nem pörgött fel annyira, így a szavaiból kivettem, hogy egyelőre most valószínűleg fejben már a Mousesportsra készül, de mi még beszélünk kicsit erről az Extatusról, rögtön a startról legelső kör megvalósult, amiről itt beszéltünk, Neo vs Frozen, ott Frozen jött ki győztesen, mint az egész első pályából. Engem azért ez meglepett, bármennyire leírtuk egy kicsit a Virtus Pro-t az utóbbi időben, azért el kellett volna hozni az első mapot is. Hát igen, látszott, hogy tényleg, amit Pasa is mondott, hogy egy kicsit talán túl sok warm-up. Tiszteletet. Igen, azt is mondta, hogy warm-up, igen. De inkább valószínűleg az volt, hogy túlságosan megvoltak illető. De nem tudták, mire számítsanak, és ezért inkább óvatosabban játszottak, aminek az lett az eredménye, hogy az Extatus az agresszívabb játékával kivívta a győzelmet. Hát és Neo hiányzott igazából. Egy kicsit Cobblestone-ról talán hiányoltam őt. Ugye volt 7 freget lőtt, tehát nem igen, is értem, miért hiányoltál. 7 frege volt. De abból azt hiszem az első oldalon csak 2. Igen, abból az első oldalon 2, és ugye ami nagyon-nagyon sokba került ott a Virtus Pro-nak Cobblestone-on, az a drop zone volt ugye, az ugrálós kis részecske, ahova szinte ők mindig mentek, próbáltak egyébként, elég ügyesen meg is oldották egy darabig, elég sokszor tudtak belőle úgymond rotálni A-ra, B-re, azonban mégis a kör általában valahol elvérzett valamelyik átkötőben, vagy a B, vagy az A átkötőben. És ennek köszönhetően ezt ugye az Extatus nagyon jól kihasználta, hogy tudták, hogy pontosan merre fog menni aztán a kör, és még a ríték köröket is aztán sikerült még megszerezni, szóval tényleg abszolút, de egyébként nagyon-nagyon jól játszott az Extatus, én meglepődtem rajtuk Cobblestone-on és Mirázson is egyértelműen. Ott már hasonló kérdés, hogy lehetett-e előnyed az Extatusnak, hogy ők már játszottak egy meccset? Még a Virtus Pro most esett be a lalra, úgymond. Szerintem igen. Biztos, főleg, hogy az előző meccset is ugyanitt a színpadon, ugyanezen körülmények között. Érdekes, hogy ugye a Mirást akkor is elvesztették, és most is. És akkor jött a következő meccs, és beszéltük, hogy elég egy ember csere, nem elég egy ember csere. Hát Mihu 34 freget odapakolt az Extatusnak, és lekerrizte a mérkőzést a Virtus Pro-nak. Egyre megmentette most a becsületét, azt kell mondjuk. Igen, az előző mapon ugye Biali volt az, aki nagyon erős volt a Virtus Pro-ban. Mirázson pedig nem Mihu fregshot láthattunk, ahogy Kuliék is mondták. Mire lehet elég ez a Virtus Pro a Mouse ellen? Most jön a nap első rangadója, ugye egy Virtus Pro Mousesports mérkőzéssel folytatjuk majd egy szünet után, de hát még beszélünk kicsit most az esélyekről előtte, majd fogunk még. Ez a játék, ami először majd nem sokára jön egy tabella, és megnézhetjük, hogy áll a csoport, de ami az Extatus ellen elég, azt szerintem a Mouse ellen kevés lesz. Ez biztos, hogy így van. Igen, ez biztos, hogy így van. Mivel beszéltük is már, hogy a Mouse a legesélyesebb továbbjutója ennek a csoportnak, azt gondolom, hogy a Virtus Pro-nak igazán fel kell kötni a gatyát, hogyha nyerni akarnak mapot, főleg, hogyha mind a kettőt. Hát ha tovább akarnak jutni a csoportból inkább, nem igen. Is, hogyha mapot akarnak nyerni, de ez elengedhetetlen nekik ahhoz, hogy ők ebből a csoportból, ha tényleg tovább akarnak jutni, akkor itt most a Mouse ellen ezt meg kell nyerni. Én nem tudom, hogy mi lehetséges, vagy mi sem. Az biztos, hogy a Mousesports az utóbbi 2 hónapban nagyon össze van szedve, nagyon jó eredményeik vannak, és nagyon jól játszanak együtt.
ami úgy néz, kezd úgy kinézni ez a Mouse Sports, mintha kezdenének egy kicsit nagyon összekovácsolódni tényleg ez a csapat, kezd egy végre egy csapattá összeállni, ugye. Oscar valami embertelen formában van most az elmúlt két hónapban, megnézzük a statjait, szerintem egy húzomba pluszba van végig, ami egy AVP-nél szerintem egy nagyon-nagyon-nagyon hát fontos és erőteljes dolog, főleg, hogy azzal meg tudsz fordítani nem egy mapot, hanem egy egész meccset is, ugye már. Főleg, ha egy Oscar kezébe adjuk ezt az AVP-t. Hát kíváncsi leszek először is a mappúra, hogy mit fognak választani, mert a Virtus Pro egyébként Mirázson láttuk, hogy elég erős. Régen is ugye erősek voltak, ezt még kiemeltem korábban is, hogy a lengyeleknek ez a Mirázs, ez valamilyen nagyon-nagyon-nagyon jól fekszik. Lehet, hogy talán azért, mert tényleg ilyen, ahogy Pasa mondja, hogy no fear-be és no respect-be mentek előre, amit Kebbelön nem csináltak, meg lehet, hogy hiányzott belőlük. Ezt Mirázson megcsinálták, meg hát Mihúnak ezek a triplái, tényleg ez a pörgés, forgás, ugrás, lövés, ez eszméletlen volt neki, és annak ellenére, hogy talán az egyik legkisebb szenzitivitivitivitivel játszó, egérérzékenységgel játszó játékos így az egész pro színben. Uh-huh. Úgyhogy azt láthatjuk, hogy ilyen nagy sor mögöttünk nem nagyon volt az előző meccseken, most nem értünk, jöttek, meg most kivetesen nem kodi aláírásokat akarnak. A Virtus Pro az közönség kedvenc egyértelmű. Igen. Ezt hallani a közönségen is, amikor ugye itt volt egy-két ilyen klács szituáció, vagy valami, akkor most már azért felé lett egy kicsit. Igen, igazi szurkolás igazi volt. Szurkolás meg amikor Pasa kiment középre, akkor köré gyűltek az emberek, mint hogyha mágnessel vonzanájuk. Hát végeztek az emberek is ugye a munkával, mindenki most már kifáradt, szóval egyre többen vagyunk, és ez elég pozitív szerintem. Kicsit felé lett a csarnok is. Igen. És megnézzük a tabellát egyébként közben, mert látjuk majd mindjárt ezt a csoportot, vagy a másik csoportot, mindjárt látunk egy tabellát, hogy hogy is áll most a V4 Future Sports Festival. Megkezdte a FaZe a V4 Future Sports Festivalt, hát nem nagyon ütköztek nagy ellenállásban. Ellenállásban azt hiszem 16-5 lett az első map, és a második is. Tehát a Dark Tigers kétszer leoktatta a FaZe, már Kodival felszöktünk az offstage-be, egészen nyugodtan ott így eljátszogattak, szétlőtték őket, fölálltak és elmentek pihenni. Robban az edzőjük az azt mondta, hogy hát lehet, hogy a laptop most nem is kell, anélkül, mert ezt a srácok megoldják maguktól. Jó, úgyhogy a FaZe itt van, már nem kell aggódni. Lesz még most lesz egy gyönyörű Virtus Pro Mouse Esports rangadónk. Nézzük, hogy áll az a csoport, mit befolyásolhat ez a mérkőzés. Hát a Mouse egész jól áll, ugye? De a Mouse-nak is fontos esetleg, tehát nehogy aztán az Extatus legyen végül a csoport első. Hát és az XCOM-ot sem szabad egyébként ott leírni, igen. Szóval... Hát itt minden nyílt, ahogy beszélünk. Igen, ez itt elég nyílt, főleg azért, mert ugye az XCOM is úgy kapott ki, hogy ez az összes mérkőzés egyelőre nagyon szoros volt ebben a csoportban, kivéve a Mouse Sportsnak az a két mérkőzés, az viszonylag sima volt, azt hiszem 16-9, 16-7, vagy valami ilyesmi volt a két mérkőzés, nem vagyok benne biztos. Szóval tényleg ez a csoport, ez teljesen nyílt egyelőre, és kérdéses ez a második hely. Az első hely valószínűleg most már meg fog maradni a Mouse Sportsnál. De nem szabad leírni senkit tényleg ebből a csoportból. Igen, hát a nap további részében úgymond elkezdenek az igazán nagy mérkőzések. Hát ezek sem voltak rosszak, olyan felhozó meccseknek tökéletesek voltak. Hát például nem sokára szünet után jön egy Virtus Pro Mouse Esports, aztán jön talán a legnagyobb érdeklődés a számon tartozik, hogy a FaZe ellen játszik majd a Game Agents, tehát a világ legjobb csapat ellen megmutathatja a magyar csé, hogy mire képes, és végül pedig FaZe Hellraisers is lesz ma, úgyhogy van csupa mit még izgalom. Nézni szerintem, úgyhogy... Van miért kijönni is. Bizony.